SimSport TV és az Arrows of Hungarians Army új sorozattal jelentkezik. World of Tanks Show, az interaktív műsor két hetente láthatod a legfrissebb vadhírekkel, tankopédiával és sok más extrával. SimSport TV, Magyarország vezető szimulátoros tévéje, ahol a lánctalpak mindent eltipornak. A SimSport TV hivatalos partnere a simracing.hu. Hírek a szimulátor versenyzés világából. Sziasztok! Szeretettel köszöntünk mindenkit a Leaf for Speed demo bajnokságának 5. futamáról. Most az időmérőedzést láthatjátok. Én Héger Gábor vagyok, és ma is Kovács László lesz a segítőm. Szia, Lackó! Sziasztok mindenkinek! Mit kell tudni a jelenlegi bajnokságról? Hát volt egy nagy téli szünet, mindenki telehette magát beiglővel, halászlővel, amiről akarja, és most kiderül, hogy mennyire ment ez a vezetés kárára. Így van, hát igazából van egy másfél hónapos szünet volt a 4. és az 5. futam között, ez meg is látszik a prekoron futott köridőkben, mert néhányan mentek ilyen 4-500 köröket is, úgyhogy bőven ki tudták hozni magukból, amit tudnak. Hát igen, ez majd a középmezőnyben látható. Jól látom akkor. Majd meglátjuk, mire lesz elég az a felkészül. Bognár fogja megkezdeni először a gyors körét. Nem nagyon melegíti a gumikat, bár most azért jön hátul az autónak. Ha jól emlékszem, akkor ezzel az autóval, ezen a pályavonalon még nem mentek. Azt hiszem. Ennek a hosszabbított verziója volt. Igen. Az XRG volt, és nem az XFG. Ja igen, azon volt már, azt hiszem itt két futam is, és ezen meg ez az első. XFG-vel volt egy rallycrossos futam, de itt a Blackwood-on, Blackwood GP-n még ez az első. Na és akkor nézzük Bognár, mire ez képest ennek pályán. Prekvalifikációs ideje az 1 perc 33.69. Róla egyébként annyi érdekesség, hogy ő billentyűzettel megy, nem kormánnyal, tehát így azt gondolom, hogy egy billentyűzettel bejönni a szerverre elég nagy dolog, legalábbis nekem soha az életben nem sikerülne, az biztos. Pedig ment kört, 67 körte ment összesen a prekvalifikáció szerveren. Hát igen.
az hogy nem sok, és így bekerülni. Viszont a Prekval a szervere rettentően szorosra sikeredett, hogyha mondjuk az első kettőn nem nézik, gyakorlatilag egy tizeden belül volt 8-9 ember. Ilyen nem nagyon szokott az lenni, gondolom ez betudható annak, hogy nagyon sok idő volt arra, hogy miért kört tudjanak futni. De nézzük akkor Bognát, hát az első szektor azért nem lett annyira jó, de ebből még lehet 33-ot futni. Igen, az űridőket majd ugye a középmezőnytől kezdhetjük elvárni. Persze 07.31. Hát nem a legjobb. Prekvalifikációs ideje nem nagyon lesz meg. Hát az nem, de egy 34.0-ra ez még jó lehet. Úgy látom az utolsó szektor nem nagyon rontott el. Nézzük az idejét. 1.34.01. Ó, oh, micsoda szemem van hozzá. Közben mögött ilyen Terhes Csaba. Ő azért nem tudom, hogy meglepetés volt, de hogy ilyen hátul bekerült a kvalifikáción. Hát gyakorlatilag itt pár század múlt azon, hogy ki a harmadik és ki a tizedik vagy a tizenegyedik. Igazából jelennek annyira túl sok jelentőséget nem tulajdonítanék, sokkal inkább az, hogy ki mit tud majd itt menni az időmérőn és a futamon. Majd mindjárt bejön a célba, és akkor meglátjuk. Nézzük Teres Csaba idejét. Ami 1.33.88. Jóval jobb, mint az előbb látott Bognár ideje. Akkor még Patkós. Egy 34-42, és ezzel ő lesz a sereghajtó így a hármas mezőnyben. Az első etap meg is volt. Jön a következő három pilóta. És ez majd Köbli fogja megkezdeni. Jól látom, akkor ő az, aki a legfajsorán a legtöbb kört futotta 575 körrel. Azért ebbe így belegondolni is rossz szerintem, hogy ez így hány órát vett igénybe, hogy mindez lefussa. Oké, hogy nagyon sok idő volt rá, de én biztos megunnám ezt 10 kör után. Ugye ez egy első kerékhajtás autó, viszonylag könnyű vezetni. Ezért tetszik szerintem a demósok többségének. Még Káplán, valamint Almácsi fog majd érkezni. Az eddigiek közül egyébként Terhes Csabának kell plusz 10 kilót az autójába tenni, illetve Almácsinak azért, mert S2-es licenszel rendelkeznek, úgyhogy ez azért lassítja őket jelentősen az egyenesbe. De attól függetlenül teljesen egy jó kör tudott futni a súlyjal együtt is. Ja, valamennyi pluszt jelentett az, hogy itt magasabb licensz. Hát ez igazából azért lett kitalálva, hogy a demóbajnokság minél inkább a demósokról tudjon szólni. És aki S2-es, az ne tudjon feltétlenül annyira beleszólni az egész harcba. És akkor Köbli megkezdi a körét. Ha jól látom, a rendszámán BMW M3 van. Valószínűleg ilyen autója lehet, vagy ilyen autót szeretne. Mert ez így nem néz ki annak. Hát ez közel sem, igen. Első szektor, hát 30,26, ez nem tudom, hogy jó-e. Hát az annyira nem. Igen, úgy. 30.0-ákat kellene menni körülbelül. Nagyjából Bognár ideje eddig.
nézzük a második szektortot, mire egy köbli. Hát nem volt túl jó egyébként, hogy ott lement a fűre. Azért bekoszoltak a gumia, és ebben a jobbosban valószínűleg kicsit csúszkálni fog, hogy nagyon vissza kell lassítania. És itt le is csúszik. Hopp hopp, ijjaj, itt is azért. Itt letérben nézzük az idejét, 1.34.51. A negyedik helyre elég, köbli ideje. Kátlán viszont jó terem van. 1.07.19 a középső szektor. És ha az utolsó nem rontja el, akkor akár első is lehet. Azért az elég össze kell rakni az utolsó szektort. Eddig jónak tűnik. Alig marad el Bognár idejétől, de így is csak a harmadik helyre elegendő. Akkor ilyen Talmácsi. Épp Suzuki festés autójával. Neki egyébként nagy kedvence ez az autó, az S2-es bajnokságban is jó tempót tudott vele menni. Ez bizonyítja itt is, átveszi a vezetést 1.33.85-ös idejével. Érkezik a következő hármas. Jártó fogja megkezdeni. Ő már előre elkezdi a gumit melegíteni. Tempót kell futni és jól derángatni a kormányt. Hát gyakorlatilag igen. Ez egy jól belem melegíteni, meg fontos, hogy a hátsók is melegek legyenek, ne csak az elsők. Ugye első kerékhajtása autónak az első kerekét viszonylag egyszerűbben melegíteni, de az, hogy a hátsó is bemelegedjen, ahhoz így kicsit el kell kezdeni vele csúszkálni oldal irányba. Szijjárt ezzel próbálkozik. Meg ilyenkor szoktunk be az időmérőre hibrid gumit feltenni hátra, ami ugye elvileg csak a rallycross futamokon szoktunk használni, de itt időmérőre fel szoktunk tenni, mert az könnyebben felmelegíthető, mint az utcai gumi, úgyhogy vannak ilyen apró kis trükkök. De hogyha jól emlékszem, akkor futamon is ezzel szoktunk menni igazából, ezt az autót én nem különösebben szeretem, úgyhogy... Nem vagyok benne annyira otthon, de ha jól emlékszem, akkor igen. És akkor Szijjártó megkezdi a körét. Ő is azért 100 fölötti körszámmal rendelkezik prekvalifikáción. Ezért a mögötte autózó Lele Máté az, aki a második helyet birtokolja a körök számban, 463 kör. Rossz. Hát nem. Első részt a Seattle-nak 30,07, ó, ez elég jó időnek nézhet ki. Lát az eddig a köröket. Hopp, hopp. Ahogy viszont elrontotta. Ajj. Túl szűkre húzott a féktávon, és utána meg nem tudta annyira korrigálni, hogyha jól láttam, hogy még a pályán tudjon maradni, és ne veszítsen túl nagy tempót. Hát, így már nagyon elúszik. Na
és akkor a céljön a sávfordító, itt kicsit kivezeti a fűre, mert nagyjából mindenki meg szokta lépni. Igen, mert azzal nem különösebben veszít igazából, nem fogja meg annyira az autót. És 1.34-55-tel a mezőn végére sorol. Erre már jó köröm van viszont. 1.07-12 kivezette az autót. Nézzük az ő idejét. 1.33-86. Igen, nagyon szorosan vannak. Az úgy szép. Érkezik még lengyel. Hát ő pedig meg jobb köröm van. Igen, ez sem egy rossz kör. Nagyon szépen, hogy nem nagyon hibázott viszont a 30 szektorban át fogja venni a vezetést, és át is veszi 1.33-72-vel. Érkezik a utolsó két ember. Először majd oda Patrik. Majd később láthatjuk Duta Dánielt is. Nézd ki a szörhocát, hogy milyen megy ezen a pályán. Na, hát igen, a melegíti ott rendesen. Közben egyébként előjáróban annyit, hogy a lengyel Robertnél nem volt betéve az a 10 kilós súly az autóból, úgyhogy ő majd az utolsó rajt helyről fog indulni. Úgyhogy hiába futotta meg ezt az eddigi leggyorsabb kört. Ja, értem, és úgy fog az utolsó rajt, hogy nincs berakva neki a 10 kiló. De a futamra már be kell tennie. Csak mivel az időmérőre nem tette be, ezért ez a büntetés szokott járni ilyenkor. Patrik viszont közben meglátogatja itt a füvet is. Ezekkel nagyon aranyos kis rózsaszín felnikkel. Nem mondom, hogy passzol a skinjükhöz, úgyhogy nem tudom mire vélni igazából. Táblán egy kis üzenet. Hi, mom. Yeah. Ez is jó. Akkor nézzük, hogy meg tudja futni lengyel körét. Nézzük az első szektort. 30 körül lesz. 30, na ez jó, 30,17. Ez nem az eddigi legjobb, de második szektorra tud javítani. Közben Duplo Dániel is megkezdte a körét. Egy kicsit itt. Ja, még pont elfért Patrik. Az nagyon kevés hiányzott, de még éppen nem ért le az autónak a bal hátulja. Ez jó középső szektor. A Talmácsi körülő idő lehet belőle. Hopp, egy kicsit a műfű. A köre pedig 1.33-88 és az ötödik. Megérkezik Duta Dániel 30-20-as első szektor, és a
3-as szektor végén jár. 1-07-31. Jól látom. Egy festése van. Lele Mátéval. Igen, ők egy csapatban vannak. Meg még a Terhes Csabi is ott van. Meg a Tóth Levente, csak ő különböző okok miatt nem tudott indulni a futamon. Gyakorlatilag ez annyi a sztori, hogy a manuális kuplung az be van tiltva itt az időmérő során, illetve a prekolozás során, vagy hogyha azt használja valaki, akkor be kell tennie 1% folytást. Csak aztán ő ezt nem tette be, és nem először fordult elő, úgyhogy gondoltuk, hogy akkor egy futamot hagyjon ki inkább. Közben Dukta Dániel megszerezte a 6. pozíciót, véget ez az időmérőedzés, hamarosan jönk a versennyel, nem értek sehova. És az Arrows of Hungarians Army új sorozattal jelentkezik. World of Tanks Show, az interaktív műsor 2 hetente láthatod a legfrissebb vadhírekkel, tankopédiával és sok más extrával. SimSports TV, Magyarország vezető szimulátoros tévéje, ahol a lánctalpak mindent eltipornak. That first beat is right on time, right on top, like it's a time.
Fresh beat is right as a pop. SimSport TV. Magyarország vezető szimulátoros tévéje. Vissza is tértünk, Galácsorán pedig a következő Terhes Csaba indul az élről, mögötte dugta Dániel, Bognár a harmadik, Káplán, Patkós, Talmácsi, Lele Máté, Köbli, valamint Szijjártó, Hoca Patrik és Lengyel zárja a sort, később kitérünk majd a felosztásra, de nézzük a rajtot, Terhes Csaba, jól jött el. Kis könnyítés talán az, hogy olyan csapattársa van mögötte. Csapatás az élen. Bognár az, aki pozíciót veszít, méghozzá Káplánnal szemben. Megy a harc, és végül Káplán pozíciót tud fogni. Terhes picit el tud logni itt a mezőnyt, úgy látom. Legalábbis a rajt elég simán sikerült neki, de még ott viszont elég szorosan csatázgatnak. Káplán mellett Bognár próbál meg kibújni, de külső évre ez nem lesz olyan egyszerű. Na, a Talmács is már nézelődik. Bognár talán alá tud fordulni. Ugye nem, picit össze is mentek. Hopp, ott Bognárnak kicsit. De szépen visszahozta, még őrzi azt a harmadik helyet. Hát gyakorlatilag így a harmadik helyre pályázik a komplet mezőny pillanatban. De első kettő picit elnyúlt ettől a mezőnytől. Ha is kettő jönnek is ki a boxba, Lengyel és Köbli. Úgy gondolják, hogy ők az első körbe le tudják és nem bonyolódnak csatába. Majd meglátjuk, hogy ez jó döntése. Talmácsi próbálja előzni Káplán kívülről, de legyen előre nem ilyen sikerrel. Itt viszont jobban tudod kigyorsítani, hogy valószínűleg meg mögötte tud maradni. Igen, ez az is fontos, hogy kinek az autójában van az a plusz 20 kiló. Neki úgy néz ki, hogy valószínűleg visszafogja annyira az autóját az a súly, hogy nem tudott elmenni a szélárnyékot használva sem. Egy most itt a vázár.
Ezt picit összeállítottak, de ennyi talán belefér. És elemelte és próbálja ezt a kis bizonytalanságot kihasználni. És rögtön támadja is Káplánt. Ugye van kötelező box kiállás a versenyen, ami 40 körös lesz. De szerintem itt is lehet úgy menni, hogy a gumik kivírják, ugye? A gumi az matematikusan kivírja, és mivel Szaja autóról van szó, ezért úgy szoktuk ezt csinálni, hogy csak megállunk egy pillanatra, és a verseny elején már megtankoljuk a teljes távra, mert ezeket nagyon lassan tankolja, és nem éri meg igazából azzal szórakozni. Amit még nem mondtunk el viszont, hogy mivel az endurance futam lesz, ezért majd valamikor lesz safety car a futamon. Ez ugye nem tudják előre, hogy igen, majd úgy érkezünk, és itt cruzol a kis sárga autóval. Hát a többség az arra szokta időzíteni gyakorlatilag a kerékcseréjét, majd meglátjuk, vagyis a kiállását, majd meglátjuk, hogy ez most is így lesz-e. Hát közben állom, lelem át, eléggé ugrál, mintha internet kapcsolatával valami probléma lenne. Elhelyezik egy pillanatra. Nem olyan vészes. Még 5 másodpercen kívüli dolgot művelne, talán Káplánt ezt a zavarja. Egyszer csak megjelenik előtte. Szépen vonatkoznak igazából egymás mögött, úgy látom, nagyon van olyan különösebb támadás. 3., 4., 5. Illetve, bocsán, 4., 5., 6. helyen vannak viszonylag közel egymáshoz. Belső évet. Na most talán kiosításon. Ajaj, hát két autónak nincs hely. Káplán vissza is bújtunk el mögé. Viszont lelemelt és elég közel érkezett hozzájuk. Káplán ez könnyű dolog. El is vette a meccs mellett. És lelemelt is? Szép lesz. Egy helyezkedés, de Máté jól csinálta ezt. Ugye senki használta ezt a dupla szélárnyék dolgot. Érkezik meg még égig Hoca Patrik is. Ezért neki is át kéne lépnie így a mezőnyt. Valami dobogós helyet szeretne. Látom, itt az utolsó kanyarban tartják jó szokásukat, és két kerékkel a füvön mennek. Igen. Velük is megfigyeltem, hogy ez így bevett szokás már ezen a pályán. Na nézzük Lelemátét, hogy talán Káplánt meg tudja szorongatni. Most talán kidorsítása jó volt Káplánnak így. Maximum megközelíteni tudja. Mögöttünk inkább Patrik próbálja támadni Talmácsit, és már be is megy mellé. Látom, lesz is neki akkor a lendület, hogy az eljönés végén talán ki tudja fékezni. Bár ez még nem lefutott meccs azért, de igen. Az előző kameraképben nekem úgy tűnt, hogy sokkal inkább mellette van, és nem ennyire előtte. Látom mögött a pathós is.
jobban indul egyelőre neki a futam. Lát, még van hátra 36 kör, úgyhogy igen, ezt nem meg is gyerheti. Nem is nincs lefutva. Nézzük Patkóst. Hát pedig elautózik. Benézte a meccs mellé, de ott még nem. Előttük is azért alakul a buli. Á, nem. Nincs sebessége a másik autójának egyenesbe. Igen, most Patkos is elég simán úgy tűnik, hogy el tud menni mellette. Lehet, hogy ez már nem csak a súly miatt van, hanem lehet, hogy kicsit megfőzte a motort. Azt igazából úgy lehet elérni, hogy a visszaváltásokat nem várja ki normálisan, és a tiltással ugrál vissza a motor. Ez nem tesz túl jót neki, őt már párszor megfigyeltem, hogy hajlamos ilyesmire. Amikor ez úgy már egész futamra vagy visszaáll? Hát igen, az olyan marad. És ott, hogyha ugye minél többet csinálja, minél inkább rosszabb lesz, és egyre rosszabbul fog gyorsulni az autó, meg egyre kevesebb lesz a végsebessége. Úgyhogy erre igazán érdemes odafigyelni. Főleg ugye az első féktávon lehet ezt elkövetni, illetve a hosszú egyenes végi féktávon. Kis hármasokra koncentráltunk, 5.-6. helyen Rele Máté és Hota Patrik csatázik, amit előttük Kápán, aki most ellépett. Viszont Bognár közel dugtára azt nézem, hogy terhes picit ellépett tőlük, viszont a második, harmadik helyen szerintem körökön belül kialakulhat egy csata. Káplán, illetve Bognár picit gyorsabb, mint dugta körönként. Úgyhogy ez a dobogó még nincs igazán lefutva, hogy ki melyik pozíciót fogja elfoglalni ott. Közben Talmácsit megelőzte Széjártól is, úgyhogy valószínűleg itt komoly problémák vannak. Most megpróbál visszajönni. És érezni, hogy ez az autó az nem alkalmas a versenyzésre. Meglátjuk most az egyenesbe mit tud tenni, most nagyon ott marad mögötte. Rögtön későn szélni. Na, ennyire nem megy ez az autó. Majd nem tudom, hogy most mi történt, de úgy tűnt, mintha a szélrejelenyünkből ki tudna jönni, és esetleg mellette maradni, de inkább csak lemarad. Majd egyenesben látjuk, hogy mennyire tropa. Hát igen, itt most úgy látom, hogy elég jól lemarad. Igen. Széjártónak is benne az a 10 kiló, ugyanúgy mint Talmácsinak, de Széjártó simán elmegy az egyenesbe hozzá képest. Ez az autó nem jó. Hát valami nem is meg. Viszont nézzük, a másik harmikén dugta és Bognár elég közel vannak egymáshoz. És most terhes sincs annyira messze tőlük. Láttunk csapattasítást, dugta kicsit feltartja Bognár. Nem tudom mennyire van itt megbeszélve bármi is. De a festés alapján akár még Bognár is beférne hozzá, mert az a kék, az, ha jól látom, ilyen alatta a világosabb csak.
valami szektor nem sikerült, hanem tökéletesen. Közben Talmács kiállt a boxba. Megjavítják? Hát ezt a motorgondot sajnos nem tudják megjavítani, úgyhogy valószínűleg csak a kötelező kiállását tudja le ezzel. És én is vissza hamarosan a pályára. Viszont ezzel már visszacsúszik az utolsó helyre, tehát az első kettő pilóta, aki az első körben állt ki, azok már így is előtte vannak. Közben a hatodik helyen ott a Patrik, előtte pedig Lele Máté. Éppen elvonatoknak egymás mögött. De érdekes volt, hogy az a Patrik nem vitte veszélyre Nikba az autót. Ez is a gumikat úrta, bár ha nem, hogyha kibírják, akkor nagyon nem szükséges. Csipte a füvet Káplán is. Lele Máté is. Azért ők is közelítenek az első kettő, és hát de a másodikra és a harmadikra. Igen, picit zárkóznak fel. Pedig nem csatázgatnak még igazából. Ugye azzal lehet elég sok időt elveszíteni, hogyha arra kell figyelni, hogy mindig hagyjon helyet az ember a másiknak, illetve úgy védekezzen, olyan éveken menjen, hogy a másik ne tudja megelőzni, de közben akkor a mögött elelő boly fel tud zárkózni rá. Most már egymást húznák, és úgy próbálják megközelíteni az előttük haladókat. Olyan NASCAR-osan. Az, aki nem tudja lépést tartani a harmadik helyen, tudta kezd közelíteni Terrás Rabához. Igen, úgy látom, kicsit elkiabáltam ezt a csatát, hogy lesz majd itt a második, harmadik helyen. Egyelőre csak vonatozgatás vagy egymás mögött. Csapázatok. Ennyi 11 kör, tehát el ilyenkor nem akarnak kockáztatni. Majd most fog eljönni nem sokára ez a pár körön belül az az időszak, amikor tudni, mikor jön a safety car, de valamit lépni kell. Ugye, akik már le tudták a kötelező kiállás, az Köbbi Tamás, Lengyel Robert és Talmács Gergő. Ők biztos, hogy nem fognak ugye a safety car alatt kiállni, mert látjuk, hogy ezzel nyernek, vagy veszítenek-e bármit is. Ilyen safety car az mindig az éppen versenyben aktuálisan vezető versenyző elé fog kijönni. És úgy szokott ez történni, hogy amikor az első áthalad a második időmérőponttal, akkor megjelenik nekik a safety car felirat, hogy akkor is dönthessen úgy, hogy kijön, vagy nem. Na nézzük! És a második helyen, most már tudtam, nagyon közel van Terrás Csabához. Irányba is tud menni. De elírja ezt a tempót. A belső évet védi Terrás Csaba. És... Nem. Még nem.
Viszont a kigyorsítása jó, és az egyenlésben talán mögötte tud maradni. És ezzel a csatával feljön rájuk Bognár is. De ő nem húzza be szélárnyékba. Szerintem a nevető harmadikra pályázik. Hát, hogyha a két apatás nem érti meg egymást, és majd akkor jól megőzi mind a kettőt. Na, dupta vagy Terhes Csaba, felsíren. Láthatjuk Terhes Csabát, és egyre szépen védekezik, de most jobb íven lesz. Dupta. Ha esetleg Bognár megjött. Talán a második helyet egyenlőre úgy tűnik. Terhes próbál visszatámadni, de inkább elvette el ezt, az ott picit szűk lett volna. Próbálj az egyenesre hagyni. Nem úgy, mint Bognár, aki most bejelentkezett az első helyért. Sívet, nagy összérséggel levédi majd Dupta. És... Ho! Teres Csaba, kicsit elnézte. Igen, úgy látom próbált nagyon rövidet fékezni, aztán nem egészen úgy sikerült, ahogy azt eltervezte. Viszont majd Bognárra tud maradni Dupta mögött, és ugye neki nincs ez a plusz 10 kilója, és a szélárnyékkal együtt valószínűleg azért ki tud bújni szélárnyékból. Azon meglátjuk, most nincs annyira még közel. Dupta ugye fogja a belső évet, nagyon tud más csinálni, itt pedig próbálja kifele terelgetni, hogy inkább több helyen maradjon jól fénykezni a kanyarra. Átveszi a vezetést, és egyre úgy tűnik, hogy így is marad. Na Dupta egy visszatámad. Ujjjj. Kicsit rá is ment a rázókörre, csak azért ne érjenek össze. És most Terhes is megjön mögéjük. Viszont azzal, hogy itt csatázgatnak, egyre inkább megjön mögéjük. Igen. Táplál és velemelt, és illetve ott még Hoca Patrik is. Akkor nézzük. Terhes Csaba majd Dupta. Nem húzza le szélárnyékba. Hát igazából ott van a szélárnyékban mögötte, csak annyira eltávolodott tőle, hogy nem húzza magára annyira az autót, hogy néhánytől se tudjon gyorsulni emiatt. Ne felejtsük el egyébként, hogy Bognár az, aki billentyűzettel halad az első helyen. Az, hogy azért elég nagy dolog. Mert biztos sokat gyakorolt, de azért ez nehéz billentyűzettel jól menni, még ez az autóval is. Itt azért is hibált a picit. Igen. Akkor ennyit értem. Ezt akár Dupta ki is használhatja, most elég ott van közel mögötte. Na? Ott a belső. Elkezdik Terhes Csaba is. Épp szélárnyékozás lesz itt. Nagyon közel van. Terhes is előzhet egyet. Majd mindjárt látjuk az egyenes.
adás végén mi fog történni. De nem terhes, valószínűleg nem. Ó! Vagy igen? Kettő között, úgy, három között. Ajajaj. Ajajaj, igen, hát ez a kanyar, ez elég szűk három utónak. Elég szépés volt. Na most dobta az viszont kicsit egymásnak feküdtek. Dupta és Bognár. És terhes most kívülről próbálkozik. Hú, ki van ellen? És most a komplet csapat megelőzte. Igen, most dupta. És teljesen is állt, kezdheti előre a Bognár. És közben megjöttek mögé, mindhárman gyakorlatilag. Kápel elemelte és Hoca Patrik is. Ennek a csatának következtében. Patkós kijött a boxba letölteni a box kiállást. Na, opp-opp, csapattam beli. Meg nem értés volt. Újjé. Most hárman próbálkoznak az egy autós kanyarra. Na és akkor. Kaplan megveszélséggel elmegy Bognár mellett. És teljesen is csatázik, most bennem satszolnám, ó, de Kaplan kiforgatta Bognárt. Hát, ki most nem volt azért egy olyan szép momentum, pedig igen. Nagyon jól csatázgattak itt haton együtt. Úgyhogy megint szétszögött ez a mezőny. Most egy Kaplan azért veszted egy kis tempót, és más ott van, hogy ott a Hoca Patrik van, mint Lel Máté. Hogy Bognár jön is ki a boxba. Néz ki, aminek látja inkább kiállni. Nem csatába bonyolodni a többiekkel. Na nézzük a második ilyen duptát. Csapattársa mellett, hát beautózza. A negyedik helyen Hoca Patrik is hasonlóra vállalkozik Kaplannal szemben. Verseny felénél fogunk járni. Ez a két csapattárs nagyon jó munkát végezott előre. Káplánt most harmadiken előzni Hoca. Én is külső jön körbe autózza? Igen. Szép volt. Hát, majd meglátjuk, hogy az egyenesbe is maga mögött tudja tartani Kaplant. Kaplant azért figyelni kell majd hátra is. Lele Máté. Meg szeretné előzni. És igen, inkább arra kéne figyelnie. De Lele Máté most majd előzi Kaplant.
vissza. Ó, oh, nem. Nem jön vissza. Kaplan is kiszállt a meccsből. Hát, most pontosan nem tudnám megmondani, hogy ki volt a hibás. Talán Máté fékezhetett volna egy picit nagyobbat, és akkor nem megy neki a Kaplan autója hátuljának. Ő viszont nagyon röviden akart ott beférni abban a kanyarba. Mutatni egy-egy, hiszen Kaplan is volt egy ilyen eset, amikor Bognárt forgatta ki, és most mondhatni visszakapta. Viszont az első kettő most megint közel van egymáshoz. Terhes belsőjébre be is búj mellé, de rövidet akart fékezni, de ez nem jött ki túl jól. Dutta valószínűleg számított erre, hogy nem fog tudni megállni, és inkább fékezett korábban egy nagyobbat. Úgyhogy vissza is tudta venni az első helyet. Azt a szélányon van itt az egyenségén. Mondta, csak meg tudta tartani azt a különbséget. Felén, úgyhogy... Még nem, ez még mindig nem az R-faktor. 21 kör van még, tehát 19 kört mentek. De igen, egy kör múlva már pont a felénél fogunk tartani. Valószínűleg azt gondolom, hogy majd hamarosan akkor jön a safety car is. Igazából azt mondani, viszonylag random szoktuk bedobni, ugye... Na itt, ha jól emlékszem, akkor 4 szerver ment. Próbáltuk azért mindegyiknek nagyjából ugye közepére, vagy kicsit későbbre hagyni, de azt viszont nem akartuk, hogy mit tudom én, 7-8 kör legyen csak nekik, és akkor úgy dörjön el, mert azért az nem lenne fel azzal szemben, aki az előtte levő 30 körbe kiautózott mondjuk egy fél percnyi előnyt, és akkor a safety car miatt esetleg nem tudná ezt megőrizni. Ezért szoktunk nekik viszonylag több időt hagyni, hogy el tudják dönteni, hogy mégis ki melyik pozíciót szerezze meg. És minden Instagram ugyanaz a safety car? Oda ilyen multifunkciós lett, úgyhogy mindenhol tudja teljesíteni. Szerintem akik még a pályán vannak, azok most már mindenképpen arra fognak számolni, hogy majd amikor a safety car a pályára hajt, akkor jönnek ki a boxba. Most már nem nagyon lenne máskor értelme, véleményem szerint. Most igazából nem nagyon van kisebb különbség. Talán Köblé és Lengyel között van ilyen egy másodpercen belüli. Többieknél nagyobb különbségek vannak. És ami a kérdés, hogy eddig Bognár volt boxban, Talmácsi volt boxban, Patkós volt boxban, valamint Lengyel is boxban volt. Meg Köbli, azt nem tudom, most mondta, de... Köbli... Hát gyakorlatilag a 7. helytől lefele mindenki volt boxban, aki elsőtől a 6. ők még nem voltak. Nem már kiderül, hova jönnek vissza, mert azért jó tempót jönnek. A Dobré és a Lengyel, ő azért elég közel van a Kápnához és Szijjártól, úgyhogy a
az a kettő az mindenképpen nagyon simán megvan. Aztán az első 3-4 embert meg majd meglátjuk a safety car után, hogy hogy tudnak visszaérni a pályára. Láthatunk olyanra is példát, hogy ha valakinek a célegyenes előtt van a is box, ilyen utolsó körben nem szabad kijönni. Igen. Utolsóban már nem. Kapcsoltam. Az elsőben nem lehet, meg az utolsóban. Igen, igen, igen. Jártok közben kint a boxban, ő is letölti kötelező kiállást. Ugyan szabály egyébként, hogyha valaki az utolsó körébe áthalad a az első szektoronnak, hogyha jól emlékszem, akkor 30 másodperc időbüntetést kap, de hát az itt nem fogja, nem fogja megérni senkinek sem, hogy ezt megjátsza. Hát közben nézelődök, de még mindig nem nagyon akarnak közelíteni egymáshoz igazából a többiek. Pár lengyel a hetedik helyen. Köbbi mögött autózik. Talmács megint kiállt közben. Nem tudom ezt mire vélni igazából. Hát ő neki már valószínűleg ebből nagyon sokkal jobb pozíció nem lesz, mint az utolsó. Ha csak valami csoda nem történik a futamon, illetve safety car alatt. Utam elején volt rá pedig lelem. Tényleg internet problémái voltak, úgyhogy... Igen, de azóta úgy látom, hogy... Azóta nem láttam, hogy minden jobb lett volna az autója. Azért ellépett Teres Csavától. Hát Talmácsi befejezte a mai utamon. Oké, ez elég volt mára. Hát gyakorlatilag a fél távot teljesítette, ezért még pontot nem fog kapni. Mivel nem léptetem a 70%-os határt. Úgyhogy ez egy nulla pontos utam lesz számára. Hetedik helyen közben lengyel. Köbbit és szélárnyékban talán el tud menni. Érdekes féktár lesz? Nem. Nem úgy néz ki, vagy a simán meglep. Köbbi nagyon előbb fékezett. Tényleg, hogy elengedés lett volna. Hát lehet érezni, hogy lengyel gyorsabb, és igen, nem akarod vele nagyon csatába bonyolódni. Inkább most próbál mögötte maradni és vele tempót menni. Legyen most itt védés a belső ívet. Patrik az, aki a harmadik. Ő ugye hátulra rajtolt. Igen, viszonylag hátrébb volt, mert neki is volt egy ötlet helyes büntetése. És most szépen visszajött. Mindjárt mondom is, hogy miért kapta azt. Ja igen, van egy olyan büntetés, hogy a box utcából kivezető sárga vonalra nem szabad ráhajtani a jobb oldalt, és hogyha ezt valaki kétszer elköveti, akkor kap egy 5 rajt helyes büntetést. Tehát hogyha ma itt vagyok az ítéleteknél, akkor még annyit, hogy Lemátének is volt egy 5 rajt helyese, ő neki viszont ilyen chat stop szegés miatti. Az pedig azt jelenti, hogy
addig nem lehet semmit sem beírogatni, amíg a legutolsó is célba nem ér. Csak utána gratulálni, illetve bármit is írni. És ő is ezt kétszer elkövette, ezért kapott egy 5 rajt helyes büntetést. Lemát és ott autózik a 4. helyen. Most jól látom, akkor első 5 az, akik még nem voltak kint boxban. Így van. Lassan, de biztosan érkeznie kell a safety car-nak. Ezt még látnoki képességek nélkül is meg lehet állapítani, ugye? Hát most már biztos hamarosan jönni fog. Szóval az első 5 az már biztos, hogy akkor fog kiállni. Mondhatni szétszakadtak, talán az első 3 az, akik kezdenek összeállni. Ott is inkább a 3. helyen lévő Hoca Patrik az, aki ő időket jön most. Egy tizedet most rá is vert belőtte autózóra. Igen, most úgy látom, hogy Patrik kicsit tudta fokozni a tempót. Próbál felzárkózni. Belső áram lassan, de biztosan össze fog érni. Talán már egy jó gyorsításra a szélárnyékot tudna fogni. Picit nagyobbat. Igen, most szétszakadtak. Egyenesben. Igen, egyébként ez a gond ezzel a demo bajnoksággal, hogy egy szerverre maximum 12 autó tud beférni. És hogyha valaki nagyon ellógnak a mezőnytől, akkor gyakorlatilag végig lehet autózni az egész futamat egyedül. S2 azért ilyen szempontból jobb, hiszen ott 32 autó fér el egy pályán. És nagy valószínűséggel egész futamon lehet találni egy olyan valakit, akivel lehet csatázni. Illetve hát több valakit. Bár nekem ilyen szempontból sem szokott szerencsém lenni, mert futamok volt a többnyire úgy van, hogy aki előttem halad, az egy picivel gyorsabb. Aki mögöttem, az meg lassabb, és nem egyszer volt már, hogy egyedül mentem végig egy futamon. Hát azért az S2 mindenképpen izgalmasabb, én azt gondolom, és én tényleg biztatnék mindenkit, aki nem sajnálja rá azt a 8-9 ezer forintot, hogy inkább vegye meg az S2-t, mert sokkal nagyobb élményt tud nyújtani, mint egy demo bajnokság. Ó, és közben megjött a safety car. De majd meglátjuk, hogy rögtön a pályára hajt-e. Igen. Na, nem. Még megáll. Első 5, aki még nem volt kint boxban, ők valószínűleg most akkor ki is jönnek. Aztán majd meglátjuk, hogy főleg Lengyel és Köbli, akik elég jól fel tudtak zárkózni azért, hogy ők majd hova tudnak visszajönni. Safety car miatt. Tehát ez a boxba jövetel, az egy merész volt.
Hát igen, ezt valószínűleg begyakorolta, hogy a bejáraton nincsen tiltva, hogy rá lehessen menni a sárga vonalra. Úgyhogy ott igazából ott vágnak át mindenen, ahogy akarnak. Jönnek a többiek. Na és lengyel, nézem, aki közben lendületből megy el a célegyenesbe. A többiek. A harmadik. És második. Az ott szoros lesz, de visszajött. Visszajött, dugta elé. Hogy néz ki, kifizetődő volt ez a korrekt kerékcsere, illetve a boxkiállás megint kerékcserén mondtam. Ja. Viszont köblés jól járt ezzel, úgy látom, aki ugye szintén az első körben állt ki, és nem kell csatázni, hanem viszonylag jó tempót mentek lengyellel áll együtt, és ő most jelenleg a harmadik. Szépen felsorakozott a safety car mögé, aki majd a következő kör végén fog kimenni a boxba. Lesz majd a srácoknak 12 körük eldönteni a pozíciók sorsát. Rendeződnek, és akkor CR-tól lesz majd a sereghajtó. Mikor olyan tempóval szokott haladni, főleg az első körében, hogy az egész mezőn gyakorlatilag fel tudjon zárkózni. Aztán a második körét picit jobban meg szokta nyomni, hogyha mindenki megjött a mezőnyre. És a Szijjártó is lassan odaér. Most nem százas autóban. Volt már ebben egy ilyen safety car-ba ki. És itt túl gyorsan ment. Hát inkább olyan probléma volt egyszer, hogy neki ment itt az első sikámba a gumiknak, és abból lett egy kisebb baleset. De különösebben nem volt még probléma, ha jól emlékszem. Hogyha majd kiáll a safety car, akkor a következő lesz a sorrend, vagy lengyel kezdheti meg ezt a 12 követ az élről. Mögötte dugta, Öbli, Bernes Csaba, Hoca Patrik, Kele Máté, Bognár, most Patkos előzött? Nem Patkos, akkor Bognár előtt van. Majd Kápán és Szijjártó. Itt ugye a safety car mögött annyi szabály van, hogy az első diktálja a tempót, és a rajtszélvonalig nem szabad előzni senkinek. Volt már ebből is igazából gubanc, azóta talán már megtanulta mindenki ezt a szabályt, hogy ilyeneket nem csinálunk. Most legyen, jól csinálja, mert elég szorosan ott marad a safety car mögött. Szerintem most már nagyobb a tempót is mennek, legalábbis ránézésre. Úgyhogy valószínűleg jobb rá tud jönni Duttától. Safety car ki is jön a boxba. Jöntöm a padló. Aha. A Duttának hátra kell figyelnie inkább, mert Köbli azért veszélyes lehet rá. A kigyorsítás köbbi jól jött el. Felszilányékba, és akkor itt még 11 körülött bármi megtörténhet. Köbbi külső, hát ez úgy néz ki, körbeautózás lesz. De ott picit leért a füle, és ezzel megcsúszott. Hop. Igen, most itt dugta meg rögte. Elsegített. Oh, és terhes is bebújt. Viszont picit kiterelgette. És most hozzá is előzni próbálja a köbbit.
Valószínűleg a belső év miatt sikerülni is fog neki. Hát igen, gyakorlatilag Köbli a második helyen harcolt az egyenesben, most viszont már csak az ötödik helyen van. Elég sokat veszített itt ezekkel a harcokkal. Lengyel viszont elég jól meglépett a mezőnytől egyelőre. Itt talán rá segítettek be, nem volt olyan vészes. Most Köbli szeretne visszajönni ott a Patrick mellett. Így ott nem fogsz megállni. Lelassította együttközésre az autón. Itt viszont az egyenes mező visszajönnek nagyon simán. Ott van egy kis kontakt megint. A Köblét most lehet, hogy belőle tudja húzni, bár nem biztos, hogy van elég lendülete hozzá. És volt rázó Köbl, minden átfordul, és lelemelt, és közben megérkezik meg, aki kívülre próbálta előzni. De ügyesen levette az ívet. És most a külső ívre szorul lelemelté. Sikerül elmennie. Megvan. Most talán vissza tud jönni. Egyenesbe gyors szokott lenni, de nem nőtt össze eddig. Talán vissza tudtál vanni Köbli. Egyelőre ez egy eléggé közelnek tűnik. És most a belsőt. Ádámnak meg kell legyen. Közben picit hátrébb Káplán és Bognár is csatáznak. Ugye Bognár volt egy darabig az első helyen, és aztán a kicsúszás, vagy ez is a kis koccalás után eléggé visszacsúszott, és azóta nem sikerült neki felzárkóznia. És az élmezőnyre. Káplán is sikerült most átlépnie. Szépet jön ott az elején. Igen, most úgy látom, hogy egyre inkább kezd el távolodni a többiektől. Lehet, hogy nem volt rossz döntés az elején kiállni és egyedül autózni inkább, mint hogy itt csatába bonyolódni a gyakorlatilag a komplet mezőnye. Na most lelemelt a hatodik helyen. Visszajöhet Köbbire. Sok van közöttük. Csak ez nem elég, meg kell tudni előzni a másikat.
egyenre nem jön. Na de talán Bognának összejöhet. 9. helyen. Káplán támadná. Hát most megint messze van, én úgy látom innen. Igen. Szeret, hogy megcáfol, de... Így Káplán ellépett valahogy, nem tudom, hogy ott csinálta. Az utolsó körülben a negyedik helyet dúlhat Áldász harc. Igen, még megérkezhetnek a Hárpac a Patrika is, hogyha nem csatázgatnak egymással túl sokat. Rövidesen kiderül, viszont lengyel győzelme elég biztosnak tűnik egyelőre. Ha csak valami nagyon nagy hibát nem követel, akkor szerintem ezt most már meg fogja tudni nyerni. Csak most a mögött autózók gyorsabbak. Tehát nem sokkal, de gyorsabbak. Többire ezt majd érdemes figyelni. Most azért... Paragott. Ott a Patrikkal szembeni hátrányából. De a Máté kicsit viszont leszakadt. És egy másodpercen belül tudja tartani az autóját. Lele Máté vannak egymáshoz. És Köbli egy kicsit le is rántott a fűre. Talán ezt Lele Máté ki tudja használni. Köztük levő különbség egyelőre most 4/10. Meglátjuk, mire mennek egymásra itt a hátra jövő 5 körben. Szempontjából.
igazából a legtöbb kört vezetésre lehet pontot kapni még pluszban, illetve leggyorsabb körért és az időmérőn elért park pozícióért. Meg persze hát ugye a futam győzelem, ami a legtöbb pontot ér. A legtöbb kört ez az dugta. Sokat beutózott az élem. Ebben nem vagyok biztos, mert ugye a terhes ment a legelején elég sokat elől. Megelőzte. Most lengyel az, aki egy egy-két körös etapot tudhat magáira. Bognál is volt az élem pár körül. Hát ezt most nem tudom hirtelen megmondani, hogy ki volt a legtöbbet, de szerintem nagyjából azonos köröket mehetett az élen, mondjuk lengyel és terhes. Megdugták meg fel sokkal kevesebb talán. Az 5.-6. hely egyenlőre, ami nem tűnik lefutottnak, de a többi között gyakorlatilag akkor a különbség, hogy valószínűleg így fognak bemenni egymás mögött. Ha csak valaki nem hibázik egy jó nagyot. Mögöttük még talán Patkos és Bognár. Ők vannak 8 tizedre egymástól, ami még viszonylag közelebbinek mondható. Én Bognár az előbb hibázott lesz. Amiatt is lehet, hogy 8 tized, hiszen az előbb jóval közelebb volt Patkoshoz. Mondjuk azért nem csodálkozni, hogyha az ő ujjait nem nagyon tudnám mutatni egy ilyen futam után. Lehet, hogy már nem is újakkal oldjanak, hanem ilyen tollakkal, rajta. Lehet. Vagy kis súlyok lett ez a gázba. Sajnálom, megkezdték az utolsó előtti kört. Egyelőre különösebb változást nem látok itt, sőt inkább köblés eltávolodik Lele Mátétól. Nem. Lengyelt kezdte el megközelíteni dupta. De az történik most, hogy megpróbálják a leggyorsabb kört megfutni, amit jelenleg dupta tart, 1.33.68-al. Majdnem megdöntötte az vinti körben. 3.72-t jött. Még két kör ezt megdönteni, hogy valakit találni, aki ezt meg tudja dönteni. A során. Valószínűleg ennek a sok gyakorlásnak köszönhetően mindenki annyira begyakorolta ezt a pályát, hogy meg ezt az autót, hogy nem nagyon fog hibázni, mert ez nem tudom, kit mennyire zavar, hogyha a tükrében megjelenik egy másik autó, de egyelőre nem úgy tűnik, mintha bárkit is különösebben zavarna ez. Na és közben megkezdődött az utolsó kör. Lengyel halad az élen, maga biztos előnyben, én úgy gondolom. Talán még Bognárnak annak aggódni, hiszen 9. helyen érkezik Káplánra. Utolsó körben
bármit megpróbálhat. Persze a tisztességes versenyzés keretein belül. Igen, igen, persze, igen. Talán nem próbál meg fék nélkül. Igen, fordul itt az egyenes végén. Minden megpróbál, mivel a versenyét szebbé és jobbá teheti. Hát itt most megint messze van. Ez nem lesz elég, hogy itt bármit is tudjon tenni az ügy érdekében. Szerintem akkor nézzük Lengyelt, aki most már az utolsó szektorban van és meg fogja nyerni ezt a futamot valószínűleg. Mert csak két kanyar van hátra. Ez volt a jó taktika. Hát igen, nagyon úgy tűnik, pedig nem gondoltam volna, hogy ez be fog válni. És jön a célvonalhoz. És most át is adta célvonal, egyáltalán megnyerte ezt a futamot, dupla a második. Terhes a harmadik, Hoca a negyedik, Köblé Tamás az ötödik. Elemelte ugye nem tudta megelőzni, maradt a hatodik. Patkos 7., Bognár 8., 9. Káplán és Szijjártó is áthaladt a célvonalon, ő lett a 10. És most látom, hogy két leggyorsabb kör van, ketten futották meg a leggyorsabb kört, ilyenkor mi alapján kerül? Hát ilyenkor az kapja meg azt a plusz pontot, aki először futotta meg. És azt hiszem tudta volt. Igen. Akkor ennyi lett volna a demo bajnokság, ideig demo bajnokság 5. futama. Hamarosan újra jelentkezünk Need for Speed-en, méghozzá vasárnap. Élőben láthatjátok az S2-es bajnokságot. Addig is szép napot és jó éjszakát, sziasztok! Sziasztok! Thank you.